Négyféle iPad, négyféle Apple Pencil, háromféle billentyűzet és egy rakat kiegészítő. Ezek kaphatók most 2024-ben az Apple-nél. Ebben a videóban megpróbálok segíteni, hogy eligazodj az iPad kínálatban és megtaláld a számodra megfelelőt. Elmondom, hogy mit tudnak az iPad-ek, mi az, amit általánosságban tudni kell az iPad-ekről, melyik milyen, valamint megnézzük a régebbi modelleket is. Kezdjük is a Milyen iPad-et vegyek 2024-ben videót. Mielőtt egyesével belemennék a különböző modellekbe, mondok pár kérdéskört, amit általánosságban tudni kell róluk, vagy tisztázni kell magadban. Alapvetően szerintem az iPad-ek a legjobb táblagépek, mind hardveresen, mind szoftveresen. Az jellemző rájuk, hogy a konkurensekhez képest erősebb hardvert és általában kisebb tárhelyet kínálnak, rendkívül hosszú szoftveres támogatással és jó üzemidővel. Ugyanazt az oprendszert, az iPadOS-t futtatják, a videó készítésekor ez a 17.5-ös verzió. 99%-ban ugyanazt tudja az összes, az egyetlen kivétel, hogy a poronmester funkciót, azaz az Apple Multitasking felületét csak az M-csippel szerelt iPad-ek tudják kezelni, az A-csipes variánsokban nincsen ilyen opció. Ezt a multitasking felületet leszámítva minden másban megegyezik az összes, független attól, hogy a legdrágább vagy a legolcsóbb modellről van szó. Ugyanazok a kamerafunkciók, ugyanazok az appok futtathatók rajtuk, mindegyik kompatibilis valamelyik Apple Pencil-lel. Tudják a FaceTime hívásokat, az iMessage-et, egy ökoszisztémában dolgoznak az iPhone-okkal, Mac-ekkel, az adatok küldése pofon egyszerű, és második kijelzőként is használhatók Mac-ek mellett. Nyilván csak az van, hogy az olcsóbbak gyengébbek, és ahogy így lépkedünk felfelé árban, nő a teljesítmény és a sebesség, valamint kicsit jobbak lesznek a kijelzők, bár ez gondolom tiszta sor. Ahogy azt is meg kell említeni, hogy mindegyik iPad kapható több tárhely variánsban és Wi-Fi-s vagy modemes konfigurációban is, azaz azt is el kell dönteni, hogy kell-e eSIM lehetőség, az ugyanis megdobja az árat rendesen. Kérdések. Milyen használati módra kell? Átlagos felhasználás, például filmnézés, böngészés, social media, esetleg Office, vagy profi felhasználás, videóvágás, képszerkesztés, programozás, grafikai munka, 3D tervezés. Előbbi esetében a mini, a sima, valamint az Air iPad-ek lesznek azok, amiket keresel, utóbbi esetében pedig csak is a Pro modellek jönnek szóba. Az aktuális generáció jó, vagy jó az előző is? Na, ez is egy érdekes kérdés. Az iPad-ek alapvetően rendkívül sokáig naprakészek, több mint 5 évig, és az erős hardware miatt évek múlva is gyorsnak számítanak. Ezért nem feltétlen érdemes minden esetben a legújabbat megvenni, mert például egy generációval ezelőtti modell az ugyanúgy remek gép, árban viszont már sokkal jobban megéri, a támogatás pedig továbbra is hosszú marad. Jó példa erre a 2022-es M2-es csippel szerelt iPad Pro, vagy az iPad 9, vagy az M1 csippel szerelt Pro is a használt piacról. Na nézzük meg, hogy mit kínál idén az Apple. Ahogy már említettem, jelenleg 4 típus kínál az Apple hivatalosan, a 10. generációs sima iPad-et A14 csippel, a 6. generációs iPad Mini-t A15 csippel, a 6. generációs Air-t M2 csippel, valamint az M4 csippel szerelt iPad Pro-t, utóbbi kettőből van 2 méretvariáns is, 11, valamint 13 hüvelykes képátlóval. De melyiket is vedd meg ezek közül? Hogyha az Apple oldalára felmész, akkor ott van egy szuper összehasonlító táblázat, ami alapján könnyebb elindulni, és át tudod gondolni, hogy mire van szükséged. De gondolom, hogy ha a videót nézitek, akkor arra is kíváncsiak vagytok, hogy én mit mondok, úgyhogy mondom is, hogy én mit gondolok. Kezdjük a 10. generációs iPad-del, ami a kínálat legolcsóbbja. 179.990 forint a listára az Apple-nél, ami már igencsak jó ahhoz képest, hogy mit kapsz érte. Amikor ez megjelent, 250.000 forint volt, azóta már kétszer csökkentette az árát az Apple, és most ezzel az árral szerintem ez az abszolút megérős iPad az egész kínálatból. Mit kapunk az iPad 10 személyében? A14 Bionic chipet, ami 2024-ben is bőven elegendő bármi futtatásához, és Photoshop vagy komoly 3D-s játékok is simán futnak rajta. 64 GB-s tárhelyet kapunk, ami elég kevés, de átlag felhasználásra még talán éppen elegendő. 10,9 hüvelykes IPS kijelzőt, ami remekül néz ki, de továbbra sem laminált, így jobban tükröződik a kelleténél. Van sztereó hangzás, ami jól szól, és ultraszéles látószögű selfie kamera hosszanti tájolással,
ami remekül használható. Van Wi-Fi 6 támogatás, valamint 5G és eSIM lehetőség, és már USB-C port. A külső az prémium, és remek színek közül lehet választani. Lehet hozzá kapni billentyűzetes tokot, igaz, elég brutál áron, valamint Apple Pencil-t. Átlagos felhasználásra ez a gép tökéletes, és ezen az áron jól ajánlható. Megjelenéskor ugye 250 volt, hát annyit egyáltalán nem ér, de 180 000-ért már bőven ajánlható a gép. Persze, ez sem tökéletes, kicsi a tárhely, nem laminált a kijelző, és csak az első generációs Pencil-rel kompatibilis. Hogyha megyünk feljebb az árban, akkor az iPad mini jön, ez árban 250 000-től indul, tárhelyből itt is csak 64 GB kapunk, de a benne található rendszerchip egyel újabb, A15 Bionic, valamint a kijelző is laminált, ráadásul P3 színskálát is tud már, és a pixel sűrűség itt a legnagyobb az iPad-ek közül. Igaz, sokan mondják, hogy nem értik, hogy mire jó ez a méret, mert nem sokkal nagyobb, mint egy Pro Max iPhone, ami igaz, de azért a 8,3 hüvelykes kijelzővel érezhetően nagyobb náluk, és ráadásul ez igazán jól használható egy kézzel, akár cikkolvasásra, könyvolvasásra és videónézésre is kiváló lehet, hogyha az ember egy kompaktabb iPad-et keres. Ráadásul játszani is ezen a legegyszerűbb, mert kényelmesen kézben tartható ez a méret. Hangzás terén ez is remek, sztereót kapunk, adatkapcsolat terén Wi-Fi 6 és az 5G itt is adott, a külső pedig ugyanúgy csúcs, csak itt kompakt és zsebre vágható méretben. Kiegészítők terén itt kisebb a választék, ehhez nem kínál billentyűzetes tokot az Apple, cserébe viszont a második generációs Apple Pencil-t is támogatja. Itt egyszerűen össze lehet foglalni, mert hogyha kicsi iPad-et keresel, akkor ez az egy jöhet szóba, ebben az esetben vedd ezt, más esetben nem éri meg az árát, ez sima ügy. Hogyha feljebb megyünk, akkor az új R jön 11 colos méretben 300 000-ért, 13 colos méretben 400 000-ért. Itt teljesítményben hát óriási ugrás van, az M2-es asztali chip van benne, ami annyira erős, hogy a teljes androidos kínálatot simán leradírozza nyers teljesítményben, és az iPad 10-től, valamint az iPad mini-től is hatalmas ugrás. Más kérdés, hogy ezt a teljesítményt nagyon nem lehet jelenleg kihasználni, mert mindent játszik könnyedséggel futtat, a professzionális alkalmazásokat is beleértve, így komoly videóvágás, 3D tervezés sem okoz neki problémát. Tárhelyből a komoly árcímke ellenére viszont csak 128 GB az alap. A kijelző ugyanúgy támogatja a P3 színskálát, viszont továbbra is csak 60 Hz-en ketyeg, ami hát ugye görgetéskor azért látványos tud lenni. Szoftveres téren itt annyi a különbség, hogy van porondmester funkció, ugye az MS csipek képesek ezt kezelni, így van egy asztali gépekhez jobban hasonlító ablakos elrendezésű multitasking felület. A hangzás sztereó, a belső kamera itt is a hosszanti oldalon van, és itt aztán rengeteg a kiegészítő, megvan a Magic Keyboard-tok, valamint a vadi új Apple Pencil Pro támogatás is. Persze az árat elég masszívan megdobják ezek. Mindazonáltal ez nekem egy kicsit fura eszköz, mert nem tudom hová helyezni, mert átlagos felhasználásra az iPad 10 mellett egyszerűen túl erős, és ahhoz képest túl drága, az appok használata közben pedig egyébként nem igazán érződik az erőkülönbség a kettő között. Profi felhasználásra viszont azért vannak limitációk, például a 60 Hz-es kijelző, ja, és itt már töltő sincs a dobozban, ahogy a Pro-nál sem, így azt is külön be kell szerezni. Szerintem ez a gép éri meg most a legkevésbé, én nem adnék ki érte 300 000-et, hogy kvázi ugyanazt használjam, mint az iPad 10, csak egy kicsit erősebb kivitelben, laminált kijelzővel. És az új Pro M4 csippel minimum 500 000 forintért, ez is 11 és 13 colos méretben kapható, amiben most benne van minden friss technológia. Itt a chip és a kijelző is nagy ugrás, a chip az az M4-es, ami gigabrutál, extrém erős, mindent röhögve visz és még takarékos is. Benchmark számokban egy táblagéphez képest hihetetlen eredményeket kapunk, és mindent röhögve futtat, a komoly játékokat is, és ez még évek múlva is elég lesz bármire, ráadásul mindezt egy mindössze fél centi vastag házban. Tárhelyből is legalább itt már 256 GB-től indul a kiszerelés, a kijelző pedig a táblagép piacon talán a legjobb tandem OLED-nek hívott technológia, két OLED kijelző van egymásra rakva, így biztosítva óriási 1600 nites fényerőt egy táblagépnél,
és tényleg tökéletes bármilyen grafikai munkára. És itt persze megvan a 120 Hz-es ProMotion technológia is. Hangszóróból 4 darab van, amelyek eszméletlen komolyan szólnak, és az üzemidő is acélos, az OLED kijelző és a takarékos M4 chip segítségével Netflixezni akár 20 órán keresztül is lehet vele egy töltéssel. Szoftver terén ugyanazt tudja, mint az R, azaz van porondmester funkció is, kiegészítők terén itt is van egy Super Magic Keyboard, valamint a Pencil Pro támogatás. Ez a gép, ez eszméletlen, durva, minden téren zseniális, igazából nincsen negatívum, brutál kijelző, brutál teljesítmény, brutál hangzás, remek szoftver. Ez a gép egyetlen egy esetben érheti meg neked, amennyiben pénzt keresel vele professzionális felhasználás esetén. Ha csak arra kell, hogy filmet nézz és böngész, de mégis ilyet vennél, tedd meg. Hogyha félmillió forint neked csak apró pénz, akkor nyilván nem fogsz benne csalódni. Aki pedig pénzt keres vele, ezzel hamar meg fogja keresni a gép árát. Szóval a jelenlegi kínálatot elég könnyen le tudom írni. A felhasználók 90%-ának jó szívvel ajánlom az iPad 10-et. Ez egy remek gép átlagos felhasználásra, otthonra, suliba, irodai munkára tökéletesen teszi a dolgát. A limitáció a 64 GB-s tárhely, hogyha esetleg tudod, hogy mondjuk 5 évig biztosan nem cserélnéd le, akkor lehet, hogy érdemes a 256 GB-s változatot is csekkolni, bár ott már a használt kínálatban jobb eszközöket is tudsz kapni. A mini is könnyen ajánlható, amennyiben kicsi iPad-et keresel, mivel ez az egyetlen opció. Minden más esetben az iPad 10, amit én ajánlanék. Az új R egy remek gép, és ha nem lenne 60 Hz-es kijelző, akkor ezt ajánlanám mindenre, de nyilván azért 60 Hz-es, hogy a Pro-t is el lehessen adni. Így nem igazán értem, hogy mire jó, eszméletlen teljesítménye van, ami nem is használható ki, de szinte ugyanaz a kijelző, mint ami az iPad 10-ben van, majdnem dupla áron. Szerintem nem éri most meg 2024 közepén. A Pro az meg mindent is tud, tökéletes munkaeszköz, egyeseknek akár laptop helyett is használható, brutál kijelzővel, eszméletlen teljesítménnyel, brutál áron. Csak annak ajánlom, aki professzionális feladatokra használná. De nem ér itt véget a videó, mert viszonteladóknál kaphatók régebbi modellek is, no meg van használt piac is, ahonnan azért néhány termék meggondolandó, hogyha az ár-érték arányt is nézzük. Kezdjük is egyből a 9. generációs iPad-del, amit a korábbi videómban a legjobb vételnek mondtam, és ez még akár most is így lehet. Az iPad 9 hivatalos helyen 120-150 ezer közötti áron kapható most, amivel még mindig jóval olcsóbb, mint az iPad 10. Körülbelül ugyanazt kapod, mint az iPad 10 esetén, csak egy elavultabb külsőben, és csak egy irányba szóló hangszórókkal, egy generációval régebbi A13-as csippel. Ha árérzékeny vagy, és a felhasználási módod tényleg csak böngészésre, social médiára és filmnézésre korlátozódik, meggondolandó eszköz, amivel főleg, hogyha ilyen 120 ezer körül szerzed be, még 60 ezer forintot meg is tudsz spórolni. Alapfeladatokra részemről nagyon is ajánlott. A következő érdekes témakör az az előző generációs R, ami még mindig kapható viszonteladóknál, ebben az M1-es chip van, ami óriási előrelépés a sima iPadhez képest. Árban ilyen 250-200 ezer körül kapható már. Nyilván hamarosan egy kicsit lejjebb is fog még csúszni, 250 ezer alatt eléggé ajánlható, igaz, 64 GB-os tároló, azért az nevetséges ezen a szinten. Ami inkább érdekes, az az előző M2-es csippel szerelt Pro 380 ezer körül forog hivatalos helyeken, és annyi pénzért körülbelül mindent ad, amit a legújabb M4-es 120 Hz kijelzőt és egy nagyon erős hardware-t, és legalább alsó hangon 128 GB-s tárhelyet. Igaz, a kijelző nem OLED, de a mini LED is remek, és ezen az áron gyakorlatilag MacBook teljesítményt ad. Ha az Apple Pencil Pro nem téma és professzionális felhasználás a cél, ezzel komoly pénzt lehet spórolni az új M4 Pro-val szemben, sőt én a 300 ezeres új M2R-rel szemben is inkább fizetnék egy kis plusz pénzt cserébe a 120 Hz-en ketyegő mini LED kijelzőért. A használt piac az pedig aztán hatalmas, a használtalma.hu-t ajánlom továbbra is használt iPad vásárlására. Egészen addig ajánlok visszaszaladni az időben, amíg még támogatottak az iPad-ek, azaz jelenleg az iPad 6-os generációjáig, ami itt van a kezemben. Ez egy 99%-ban ugyanaz a gép, mint az iPad 9, csak gyengébb, viszont még mindig tökéletesen tudja tenni a dolgát, hogyha alapfelhasználásról van szó. Árérzékeny vevőknek meg a 60-70 ezeres árával kellemes lehet, annyi pénzért az androidos kínálat eléggé silány,
ez viszont még mindig kellemesen használható. Amire figyelni kell, az az aksi állapot, ennyi éves gép esetén az aksi az már bármikor megadhatja magát. Ugyanúgy a 7. vagy a 8. generációs iPad is jól vétel tud lenni. Ez a 8. generációs, ez gyakorlatilag újszerű és 90 000 körül kapható egy ilyen gép. Használtan az iPad R4 is érdekes opció lehet, mert gyakorlatilag szinte ugyanaz a gép, mint az iPad 10, de árban 140-150 ezerért beszerezhetők, akár SIM-kártyás modellek is, ezzel pedig az iPad 10 ára alatt van, mivel ott 250 000 az 5G-s változat, szóval főleg akkor éri meg, hogyha SIM-kártyát is használnál. Még egy modellt emelnék ki, ami talán árérték arányban a legesleges legjobb vétel 2024-ben. Az M1-es csippel szerelt Pro. 250-300 ezeres áron már be lehet szerezni, elég nagy a kínálat, akár SIM-kártyás és 256 gigás modellek is beleférnek, és itt van 120 Hz-es ProMotion kijelző is M1-es csippel, ami még mindig nagyon-nagyon erős, nagyon magas teljesítménnyel. Egy 2021-es Pro még ma is tökéletes igazából, minden téren magasra teszi a lécet, igaz, átlag felhasználásra még mindig az is egy kicsit túl jó, de az ára már olyan szinten van, hogy hosszú távra akár simán megérheti, teljesítménye pedig annyira magas, hogy ma sem tudja még megakasztani semmi, így játszani vagy akár hobbi szinten videót vágni, tervezni is lehet rajta, minden probléma nélkül. 250 ezerért egy szép állapotú M1 csipes Pro egy olyan vétel, amit kár lenne kihagyni. Hogyha 250 max 300 ezer körül vennétek iPad-et, keresetek egy tökéletes állapotú, újszerű M1 Pro-t, és azzal megérkeztek évekre. Ennyi pénzért 256 gigás új iPad 10-ek forognak, amik játékszerek az M1-es Pro mellett. Ezeken a modelleken kívül tényleg van egy rakat, igazából beszélni róluk további 15 perc lenne, érdemes átnézegetni a használtalmát és megnézni, hogy egyrészt mennyi pénzt szánnál rá, és mi az, amit azok nyújtanak. Mivel tényleg rengeteg iPad kapható, készítettem nektek egy táblázatot, melyet a leírásban megtaláltok, ebben összeírtam a főbb specifikációkat. Én ezeket gondoltam elmondani ma, remélem tudtam segíteni az összefoglaló videómmal. Ti hogy látjátok az iPad kínálatot? Beszéljük meg a komment szekcióban. Ha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tartalmakra. Köszönöm szépen a figyelmet, jó iPad vásárlást, sziasztok!